nemás lények egébe szőve éljük életünk. A sajátunkból próbáljunk meg kiindulni. Ez ugyanaz minden művészeti ág esetében. Szeretettel köszöntöm a kedves nézőinket a Kincses Kolozsvár Egyesület évszakonként megjelenő beszélgetés sorozatában, amelyben olyan személyiségeket szólaltatunk meg, akik tevőleges módon elkötelezett jelleggel alakítják városunk, közösségünk életét és mindennapjainak alakulását. Bár Kolozsvárra nem sokszor köszönt be hóval és fehérháztetőkkel a tél, szüleink, nagyszüleink közül sokak emlékezhetnek a befagyott sétatérítóra, ha bár most is egy picit be van fagyva, de azért korcsolyázni nem lehetne rajta, vagy éppen a Szamos partján repkedő sirályokra. A Szó ami szó mai adásának vendége pedig nem más, mint irodalmi és filmes berkekben is otthonosan mozgó, színházat és bábszínházat is csináló, közéleti, kulturális kérdésekkel is egyaránt foglalkozó, amolyan kincses városi esztéta, aki már számos kolozsvári telet megélt itt. Beszélgetés sorozatunk idei, téli első részében tehát Szántai János író, költő, forgatókönyvíró, újságíró, sok titulust sorolhatnék még a vendégem, úgyhogy köszöntelek János a Szó ami szó mai beszélgetésén. Hogyha már tél és Kolozsvár, akkor mi az, ami számodra a legszebb, vagy talán a legemlékezetesebb a téli Kolozsvárból? Tekintettel arra, hogy mostában eléggé taknyos teleink vannak, nehéz felidézni azt, hogy... De várjál, mert van. Nyilván képzelj el úgy engem, hogy ilyen nagyon kicsi vagyok, mint ekkora. Nehéz, de próbáld meg. És akkor ugye a Farkas utca 6 szám volt Vármegye házában laktunk, és akkor onnan elmentem a mai Apáczai liceumba, ami akkor azt hiszem már 19-es általános iskola volt, és hát úgy mentem, hogy akkor volt a hó, tehát tél volt, hó esett, yes, ez most itt van óta is, és akkor jöttek ezek a hókotrók, és szétkotorták a havat, hát akkoriban nem tudom, szerintem még mindenki emlékszik rá, amikor úttest volt, meg autók voltak, stb. És akkor ugye a szélére, tehát az úttest szélére tolták a havat. És akkor én mentem a járdán, ugye az még van egy ennyi, és gyakorlatilag a hókupac, vagy torlasz, mert végig volt, teteje az így a fejemnél volt. Ugyanolyan magasak voltunk. Ugyanolyan magas volt a hótorlasz. Na és akkor az gyönyörű volt, főleg az első napokban, mert akkor így be lehetett ugrani. És néha fejjel előre is be lehetett ugrani, ezt otthon nem nagyon szerették, mert csorom vizek voltunk, de minden. De ez nagyon, tehát ez gyönyörű emlék, az azóta se történt meg, tehát most nem akarok senkinek klímapánikot generálni, de ez egy ilyen történet. Akkor volt ilyen nagy, vagy mit, tehát legalább akkor tényleg ekkora hótorlaszon, Farkas utcában, Kolozsvár központjában, stb. Most meg már nincsenek. Volt még egy szép visszatérő élmény, amikor hát sokáig, amikor karácsonyi misére mentünk ide a Szent Mihály templomba, akkor volt hó. És az olyan, és úgy drukkoltunk, hogy az úgynevezett szűz hó legyen, hogy akkor ugye este, hát akkor nem 10-kor volt, mint ma, hanem rendesen kérem tisztelte éjfélkor, és akkor megfogni azt még, amikor tényleg van egy rész, ahol még nincs lábnyom, és akkor úgy végigmenni. Az egy olyan, tehát olyan... Szentsége. Ja, ilyen kis indiános dolog volt, hogy saját lábnyomainkba jövünk majd vissza. Na, ezek ilyen téli emlékek. Szép.
Hát ma már nem nagyon vannak ilyen telek Kolozsváron, de hogyha még mindig egy picit így a Kolozsvár és átcsatolva a kolozsváriságnál maradunk, akkor talán nem nyúlok nagyon mellé a kijelentéssel, hogy ez a város nem csak gyermekkorod óta otthon, de élettér, alkotótér, akár a megfigyelés tere is, legyen szó akár kultúráról, művészetekről vagy közéletről. És ad abszurdum, hogyha egy földön kívülinek el kéne magyarázni, hogy mit jelent a kolozsváriság, akkor azt hogyan tennéd? Azt hiszem, mindenkire elvinni egy kocsmával. Mert hogy főleg, ha idegenek vagyunk egymás számára, a kocsma az a hely, ahol szó szerint és metaforikusan is egy picit felenged az ember, hát az egyik ember a másikkal szemben is viszont. Ezt azért mondom, mert ugye vannak nekünk marslakóink, és vagyunk mi is marslakók mások számára. Most ide-oda 100 éve az történt, hogy a csillagok állása és egyéb dolgok állása folytán ugye Kolozsvár átkerült egy országba, egy másik országba. Most, hogy Cseberből Vederbe került-e, hát ez egy bonyolult kérdés, viszont ez azzal járt, hogy ugye tényleg egymás marslakói lettünk, és nem feltétlenül barátságos marslakók egymás számára. Na és akkor ugrok egy nagyot, ugye hát lezajlik a második világháború, lezajlik a kommunista diktatúra, lezajlik a forradalom, elkezd zajlani ez a bizonyos tranzíció, vagy átmenet, vagy mi a baj, amiben egyébként még most is benne vagyunk, és még jó ideigben is leszünk, és akkor elkezdek találkozni román írókkal, költőkkel. És akkor, hogy leültünk egymással, és elkezdtük beszélgetni, kocsmában történt, és előjöttek az érzékeny témák, akkor hirtelen rájöttünk, hogy basztikuli, tényleg marslakók vagyunk egymás számára, mert ők marhára nem érti, hogy én mit akarok. Mit még mind mondom, hogy magyar nyelv, meg így, meg úgy, meg amúgy. Meg különben is a grófok, meg utána, és aztán szépen előjöttek a nagyon-nagyon mély érzések és indulatok, és hát évek csatái után ezek elsimultak. Az emberek közti kapcsolatok szintjén is évekre van szükség. Hát akkor közösségek, népcsoportok és egyéb szintű, mint a társadalmi, nagyobb társadalmi egységek esetén évtizedekre, ha nem többre van szükség. Nos, de hogyha azt mondod, hogy most tényleg jön valaki egy kicsi zöldember a Marsról, és neki kell elmagyarázzam, hát akkor azt mondanám, hogy ide figyelj, Kolozsvár egy nagyon-nagyon kis bolygó. Megvan neki a mikroklímája, megvan neki a saját flórája, faunája, sőt a kriptofaunája, hogyha belenéz az annáleszekbe, mindenféle fura figura bujkálott a múltban, néha a sarok mögött, de ha oda mész, már nincs ott. Szóval egy ilyen nagyon furcsa kis világ, ez a Kolozsvár, ami néha eltűnő félben levő kisbolygót játszik, de igazából nem tűnik el, csak tetsz halált mímel. Figyelem, tetsz halált mímel, tehát van egy dupla csavar benne. Szóval ez a Kolozsvár, ez egy ilyen furcsa hely, furcsa bolygó. De mindenképpen a felszínen marad azért. Vagy nekünk legalábbis, akik itt élünk, nekünk mindenképp. Hát, valamilyen formában a felszínen fog maradni, akkor is, hogyha ne adj Isten, mi, mint magyar közösség eltűnünk innen teljesen. Akkor is el fog maradni, ha a román közösség is eltűnik, és csak svábbogarak meg patkányok fognak egy ideig itt járkálni fel alá, és egy idő után kinövi magát az új fauna, flóra és egyebek. Tehát csak maximum már nem úgy lesz Kolozsvár, ahogy most. Tehát ez benne van a pakliban. Egyelőre még jól vagyunk. Még itt a Bulgakon tudunk küldögélni és erről beszélgetni, addig jól vagyunk. Abszolút. És hát így ugyancsak Kolozsvárnál maradva, de egy picit személyesebb vizekre vezve, Kolozsvár kulturális életében is részt veszel, a saját projektjeiddel is foglalkozol. Mennyire vagy inkább a szerelem projektjeidhez kapcsolódó ember, a házba bezárkózó és egyedül alkotó ember, és mennyire vagy
a kultúrával, közösségi értelemben foglalkozó ember. Jó, akkor először hadd akadjak fenn a projekt szón. Kínálhatom ezt a szót, elmondom, hogy miért. Nem azért, mert te ezt használtad, de semmi köze nincs ehhez, hanem azért, mert nagyon sok úgynevezett projektemberrel találkoztam, és találkozom továbbra is. Persze, akkor hadd határozzam meg, hogy az én értelmezésem szerint mit jelent a projektember. A projektembernek teljesen mindegy, hogy mit csinál, teljesen mindegy, hogy hol csinálja, teljesen mindegy, hogy hogyan csinálja. A lényeg az, hogy legyen projekt, vagyis annak legyen büdzséje, legyenek résztvevői, legyen úgynevezett célközönsége, ezt lehessen megcsinálni, elszámolni, leadni, és még már a következő projekte. Ja, hogyha az Madagaszkár, az semmi baj. De mit tudok ki Madagaszkárról? Hát semmit. Nem baj, csináljuk. A lényeg az, hogy jól, szépen meg legyen írva, összenyert, és így projektről projektre lehet élni. Egyébként lehet, ez egész életet le lehet így élni. Én viszont úgy gondolom, lehet, hogy ezzel én egy old school álláspontot képviselek, bár ahogy most figyelem a dolgok alakulását, a világnak egy részén maradjunk ennyiben. Én úgy érzem, hogy most éppen new school-t mondok, amikor azt próbálom megfogalmazni, hogy a röghöz kötöttség az nem csak jobbátságot jelent, vagy nem csak gyarmatot jelent, vagy nem csak elnyomást jelent, hanem önazonos közösséget. És most kerülvén mindenféle szándékosan identitáspolitikai vonatkozás. Tehát van Kolozsváron több temető van, értelemszerűen mindenki a Házsongárdat ismeri, de van egy ott fenn a Fellegváron, kalandos temető a neve. A kalandos temetőt a kalandos társaságokról nevezték el, például a Farkas utcának is volt egy kalandos társasága. Ez egy olyan megbízott csapat volt, aki az utcáért felelt. És minden ilyen utcáért egy-egy kalandos társaság felelt annó. Jó, nyilván kevesebben is voltak, kevesebb utca volt, kevesebb ember számított, vagy legalábbis volt a közösség része, úgy, hogy megyünk vissza az időben, egyre kevesebben voltak, tehát nyilván könnyebb volt ezt fenntartani, de én úgy gondolom, hogy az a bizonyos új törzsiség, amiről hallottunk már ma annyi mindent beszélni, már masszívan benne vagyunk, csak nem vettük észre. Mert még úgy gondoljuk, hogy ebben a rohadt nagy globális történetben akárhova megyünk, lesz egy projekt, azt megcsináljuk, és megyünk tovább. Én meg úgy gondolom, hogy hát lehet ezt csinálni, persze, lehet, hogyne. Csak akkor ez számomra nem egy élhető, tehát az adminisztratív egzisztenciai szinte számomra nem élhető dimenzió. Számomra az élhető, amikor van egyfajta közösség, amelyhez kapcsolódni tudok. Nyilván az első a család. Következő a szomszédság. Nagyon sok embert kérdezek most, amit tudod, hogy egy több házban kik a szomszédok? Nem tudják. Régebben voltak sztorik, hogy igen, lementek, kértek egy tojást, a másik jött, a hagymát, közben megbeszélték, közben pletykáltak egy jót, néha megittek egy gyűszűnyi ezt meg azt, és ment tovább az élet. Ma már ez még nincs. Nem tudom, én se tudom, hogy a Farkas utca 6 szám alatt, tehát azért ezek ilyen ikonikus dolgok. Összeszámoltam egyébként, hogy ilyen például a Farkas utcában 6 épületben laknak emberek úgy, hogy alusznak éjjel. 6. Ennyi. Csók, csá. Persze van egyetem, van ez, van az, de eltűnnek az emberek. Nyilván nagyon szép sétáló utca lett belőle, lehet rajta sétálni. Szóval, igen, a közösségiség az nagyon-nagyon fontos. Én úgy gondolom, hogy hát, és nem mondok én olyan nagy újdonságokat, ugye annak idején azok az ősemberek is összegyűltek, megfogták egymást, vagy éppen megették egymást, tehát attól függ, hogy mi volt. De így működik, ezt be kéne látni. És ha mi a mi közösségünkben jól tudunk működni, hát nem feltétlenül együtt, de legalább működni, akkor esetleg arra is van esély, hogy egy másik közösség fele tudjunk úgy fordulni, hogy egyrészt erőt is tudunk képviselni, másrészt pedig megértést is tudunk tanúsítani. Mert ez nagyon fontos, hogy nem csak folyton a mi igazunkat halljuk, hanem halljuk a másikét is. És akkor hát, ha valami az, ami nem biztos, nagyon nem biztos, de annélkül nem működik szerintem. De ehhez viszont közösség kell, muszáj. És hogyha egy picit így
közösségtől elvonatkoztatunk. A szerelem alkotásaiddal, szerelem szívügyeiddel milyen kontextusokban szeretsz jobban foglalkozni? Ezt megosztod inkább azzal az alkotóközösséggel, akikkel sokat találkozol, vagy jobban szeretsz egyedül írni, alkotni, gondolkodni? Hogy működik ez a folyamat? Az irodalom az egy magányos foglalkozás, akármi is, akárhonnan nézed. Ezt csoportban nyilván lehet workshopot tartani, lehet ilyen kollektívan írni. Mit tudom, olyat is csináltunk, hogy egyik elkezdte írni a szöveget, átadni egy sor, utána átadta a másiknak, és mindig mentünk körbe. De vannak különböző kollektív műfajok, de az irodalom lényegében mindenképpen a nap végén, ha úgy tetszik, egy magányos cselekvés, vagy foglalkozás, vagy hivatás, vagy akármi. Ezt nem lehet megkerülni. Aztán, hogy utána kinek mutatod meg, és hogyan, hát nyilván ez megint egy közösségiséghez vezet. Mert a szakmai közösség az szintén közösség. Ha az ember így most megnézi azt a 9 könyvet, amit letettem eddig az asztalra, látszik az, hogy korábban én a szerelem gyerekeimmel foglalkoztam, meg nem érdekelt semmi. Persze most már visszatekintve láttam, hogy azért nem érdekelt semmi, mert igazán érdeklődtem semmire. Tehát bizonyos értelemben projektemberként működtem. Tehát nekem volt egy projektem, azt mondom, most elefántokról szól, vagy nem, mit tanítva, az teljesen mindegy, de én azzal foglalkoztam. Mióta, hogy mondjam, hát most nyilván felnőttem bizonyos feladatokhoz, meg bizonyos gondolatokhoz, és azóta látszik, hát ugyanúgy, hogy belenéz a könyvekben, ezeken a szövegeken látszik, hogy most már másról szól. Már nem projektekről szól, hanem nyilván ez nem jelenti azt, hogy nincsen koncepciók és nincsenek kigondolva. Nyilván, hogy ezeket mind. Csak hogy más a szövetük, más, hogy kapcsolódnak a környező valósághoz. Igen, ilyen értem, ez fontos. Tehát ott vannak bizonyos könyvek, ahol a szövegek kapcsolódnak közvetlenül a saját valóságomhoz, amelyben élek. Ezt nőttem ki, szeretem magamról gondolni. És akkor így a projekt és hivatás szavakra egy picit rákoncentrálva, mert mind a kettőt használtad, és egy kicsit így visszamenve a kezdetekhez. Kolozsvári családban nőttél fel, édesapád ismert orvos volt itt Kolozsváron, és végül is ezt a szakmát szánta neked is, egyetemet is elvégezted az orvosit, és praktizáltál is egy évig, aztán mikor következett be a változás, hogyha lehet egyáltalán szószoros értelemben vett változásról beszélni, mikor csöppentél bele abba, amit ma is szívügyednek tekintesz? Ja, abban már rég belecsöppentem. Vagy még, hát ennyire még iskolás koromban, csak a jó ideig istenített apám lebeszélt róla. Tehát én már nagyon korán elkezdtem írkafirkálni. Ezt annak idején iskolában, ugye a mai apácaiban Szilágyi Júlia volt a magyar tanárnőm, aztán én gőzöm nem volt, hogy Szilágyi Pista bácsinak a neje, és akkor neki megmutogatta ezeket a dolgokat, kedvesen mosolygott, és mondta, hogy hát jó, azért ezt azért másképp kéne is lehetne csinálni, de nagyon kedves. Tehát nem ez a földbe doronguló, mint aztán később ugye bretterkörök és egyéb vidékek, tehát ott nagyon, nagyon keményen. Egyébként ez kicsit sajnálom, hogy ez ma megint eltűnt, mert ma megint a simogatjuk egymást. Úgy tudod, alig merjük megmondani, hogy bazd meg szar. Nem jó. Ezért, de nagyon nem jó. Tedd el, ásd el, csinálj mást. Úgy megsimogat. Na mindegy, de ez egy másik sztori. Szóval, hát ő is nagyon kedves volt, az azt mondta, hogy hát azért ezt ott azért másképp kell írni. Na mindegy, de aztán úgy is jött apám, és azt mondta, hogy mész te orvosnak, de mondom, hogy nem.
Jó, és akkor ezzel úgy én nem bánom az elvesztegetett időt, meg ezért meg apámra se haragszom, mert ugye ez, meg az irodalomban is volt egy trend, pár évvel ezelőtt még, hogy ez mindenki a szüleivel kapcsolatos traumáikról írta, édes Isten, annyi verset, meg novellát írta, akkor csak néztem, hogy apám, mi van itt, Erdély, teljesen egy nagy, kollektív terápia, önterápia. És sajnos nagyon kevés jó szöveg van ott. De mindegy. Hát Isten, gondolom, hogy kinövik az emberek, vagy nem. Nem tudom. Szóval, tehát igen, orvos lettem, mert hogy tulajdonképpen nekem egy szabadulást jelentett egyébként ebből az egész fura apa-fiú viszonyból. Tehát, ha bejutottam, békén hagyott. Bejutottam, békén is hagyott. De tiszta, jó, jött a csajok, jött, minden jött. És na de akkor már azért kezdtem az irodalom, meg a fordítás felel figyelgetni, óvatosan eljönni hát a nagyok közé, és féltem rendesen. Egyébként ezt nem lehet megspórolni szerintem, és nem kell megspórolni, hogy ennek kórosan szorulunk, de félek picit. Tartás legyen. Úgy azért féljél, mert az ad egy olyan alapást, hogy várjál, még nem akárkivel beszélsz. Nem lehet lebratyizni egy Tyrannosaurusson, mert megesz. Most hogy mondjam másképp egyszerűbben. Tehát azért itt nem tudom, olyan rendű, rangú emberek voltak, akik lehet, hogy ugye, ahogy Ottli Géza mondja, hogy messze idegenség, éjszakfény, egyrészt az ember, de másrészt egy űrge, aki taknyol, aki pisil, kakil, hányik, beteg, részeg, minden baja van, kölcsönkér, nem adja vissza. Tehát igen, ilyenek vagyunk néha. Ja. Tehát, de ugyanakkor, amikor irodalomról van szó, ott nincs pardon. Szóval, na igen, tehát valahogy ezt sikerült elkapni, ezt az egész világot, és jöttek a pofonok is, értelemszerűen, és ráadásul mivel, hogy ugye orvosi pálya volt, és ment még hosszan 6 éven keresztül, terelem utána még egy kicsit dolgoztam is, nyilván nagyon lassan közeledtem ezekhez az emberekhez, ehhez a világhoz, ehhez a közösséghez. De aztán meglett. Tehát, és talán ezért sem volt ez egy projekt. Az én fejemben voltak ilyen hülye projektek. De lassan aztán azt hiszem, hogy ez is hozzájárult ahhoz, hogy a projektemberségből kifele kezdtem evickélni, nyilván későbben, mint mások. Hát itt előre lebegtetted így a következő kérdésem kiinduló pontját. Itt a képletes Tyrannosaurusoknál maradva, ugye gyakori látogatója vagy a régebb Bretter, most már Bréda Ferenc irodalmi köröknek, amelyeket egyébként 2 hetente szerveznek itt interjúnk helyszín, ugye a Bulgakov kávéházban. Ezen kívül ugye nívós folyóiratokban publikálsz, 1997 óta megjelent számos próza, meg verses köteted, az Erdélyi Magyar Írók Ligájának az elnöke vagy. És hát így mindezek fényében, meg hát maga az út is, amit te is bejártál a nagyok között, szlalomozás, illetve tartás, nem tartás fényében. Mit gondolsz, hogyan lehet, ha kell, közel tartani az ifjúságot az irodalomhoz, a kultúrához, és milyen eszközökkel érdemes? Ez az egész ifjúságos dolog, ez a fura. Nevezzük akkor fiatal generációnak. Jó, hát mindegy, hogy nevezzük. Fura. Elmondom, hogy miért. Persze értem, de ugyanakkor nem értem. Amikor mi voltunk fiatal generáció, minket nem tartott közel senki. Most ki jött oda, Ali bácsi, László Feléről bácsi, bárki is, hogy gyertek ide, mert Kennedy Sándor, hogy itt most csináljuk. Nem jött oda senki. Mi mentünk azért, mert volt valami, amit mi úgy képzeltünk el, hogy mágia. Nyilván nem mágia volt. Persze aztán Bréda Ferenc
sokat beszélgettünk arról, hogy mi is a mágia, hogy is működik. Nyilván én ma se tudom, ő mindig is tudta, most már elvitte magához más vadászmezőkre. De a lényeg az, hogy volt egy olyan közlésmező, amiben nyilván mi többnyire befogtuk a szánkat, ők meg többnyire kinyitották a szájukat, mert ugye náluk volt egy tapasztalat, náluk volt egy tekintély. Megint, igen, itt van még valami, ez a példakép nevű szó, ami eléggé úgy egy időben olyan lerágott csont lett. Tehát olyan túlhasznált, hogy példakép, de ők tényleg voltak példaképeink. És akkor, most nemrég beszélgettünk arról, hogy édeső Istenem, ezek a hatalmas példaképek fogynak, elfogynak. Hát ez a természet dolgok rendje. És egy ponton elvileg nekünk kéne legyünk a példák, de kinek legyünk mi példaképei, te jószagú Úristen? Hát tehát úgy megváltozott a világ, gyakorlatilag a tudás anyag gyorsabban gyarapodik, mint ahogy az ember akár a töredékét fel tudná dolgozni. Nem, hogy alaposan megértse, elsajátítsa és saját tudásává tegye, hanem hogy egyáltalán csak feldolgozza, a kódjait megértse. Na most ebben a világban ez a úgynevezett fiatal generáció, egyesek azt mondják, hát ők belenőttek. Nem, mert én látom saját kökeimen is, meg sok fiatallal találkozom, hogy ugyanúgy kapkodják a fejüket, tehát képtelenek feldolgozni. Most ilyen esetben nyilván nem lehet tőlük elvárni, most ezt azért hangsúlyoznám, hogy ők jöjjenek maguktól. Mivel hogy egy pillanat, mint a Brown-féle mozgás, folyamatos mozgás van, és nincsenek példaképpen, nincsenek kitüntetett csúcsok. Mindenki pontfix ugyanúgy bratyizik velem a 20 éves kiscsákó, mint ahogy én bratyizok vele, hogy ezt most hol lehetne korrigálni, ebbe én nem megyek bele, nem az én tisztem. Azt látom, hogy ez van, és ez nem rossz, ez nem jó, ez van. Na most ebben az esetben valóban jogosan tevődik fel a kérdés, hogy na jó, akkor valahogy oda kéne fordulni, mert miért pont, ha ugyan nincsenek kitüntetett pontok, miért pont felénk forduljanak, miért ne forduljanak ő felé? Vagy a másik irányba, a harmadik, vagy 10 irányba egyszerre, ami ugye megtörténik, ezt mondom, ti is tapasztaltok, de én is tapasztalom, mert valahogy bármennyire 55 éves vagyok, bepörgök. Mert hogy láttam ezt, láttam azt, és 100-szer fordulunk, és tényleg én is azt érzem, hogy teljesen már nem tudok semmit. Álljunk le, kész, stop. Nem megy tovább. Most én úgy gondolom, hogy konkrét választ is adjak, mert ugye okoskodni könnyű. Tehát a konkrét válasz az, hogy igen, oda menni. Oda menni és vállalni azt, hogy szájon vernek. Vállalni azt, hogy azt mondja valaki, hogy nem érdekel, mert akkor legalább láttam, hogy mi a helyzet, honnan indulunk ki. És el tudok kezdeni gondolkozni azon, hogy jó, így nem érdekelsz. De mi van, ha így? És mi van, ha így? Hát ha. Tehát nekem az a tisztem, hogy hát egyfajta szolgálat, hogy ezt a bizonyos közösséget, és ez az elsőrendű és legmagasabb rendű szolgálat számomra, hogy az a közösség, amelynek én tagja vagyok, vagy legalábbis tagjának képzelem magam, azzal fogok, afele forduljak, és gyakorlatilag nem csak a Bulgakovban, nem csak a Bréda körön, nem csak a Hervai klubban, hanem mit tudom én, Báfin-Hunyadon is, Székelyföldön is, Máramarosban is, Dél-Erdélyben is, és most nem mondom ki azt a bizonyos szót, teljesen mindegy, mindenhol közösségek vannak. Kisebbek, nagyobbak, akként kell tekinteni, hogyha valamit még szeretnénk ezügyben szolgálatgyanánt tenni. És akkor oda kell menni. Nem megüzenjük, nem petíciót írunk, nem a Facebookon hellózunk, oda kell menni. Le kell menni kutyába, ha tetszik. Újra. Mert ide jutottunk, hogy ennek milyen eredménye lesz, mennyivel meghosszabbítja a haldoklást, ugye a nagy közösség haldoklását, vagy
jobb életminőségben kezdünk el haldokolni? Ez nem érdekes, ez nem fontos, mert ha így gondolkozunk, akkor leállunk és nem csinálunk semmit. Mert minek? És akkor haldoklás van? Akkor minek? Tehát nem akként kell felfogni, hanem akként kell felfogni, hogy igenis, a jövő az létezik, nem tudjuk mekkora, de esetleg álljunk hozzá kreatívan. Akár, ez is egy jó megközelítés. És akkor egy picit, hát az ilyen gyakorlatiasabb témáktól eltérve egy ilyen magas röptűbb kérdést laikusként kérdezném, hogy mitől író az író, költő a költő? Elég-e az, ha valakinek kötete van, kötetei vannak, publikál, vagy ezért ez egy picit többről szól? Hát ugye van az a meghatározás, hogy attól író az író, mert ír. Aztán van az, hogy hát igen, ha valakinek könyvei vannak, akkor ő biztos író, mert hát teleírta azokat a könyveket. Manapság ugye van az egyik ilyen közhely, hogy jaj, ha ki a könyv, nincs már, nem adnak ki könyv, nem olvas senki, kész, vége a világnak. Hát de könyörgöm, tele van könyvvel minden könyvesbolt. Ez eszméletlen, hogy mennyi könyv jelenik meg. És most már elnézést kérek, tényleg nem szeretnék senkit megbántani, de ezeknek a könyveknek a nagy része tényleg problémás. Most a szép irodalomra gondolok, nem az albumokra, se nem tudom, mikre gondolok. Tessék, csinálj szakácskönyv, ereszed, életmód, hát Istenem, ha valaki ezt megveszi, ilyen a piac, és ezen nincs mit nevetni. Sajnos nem lehet nevetni, ezt megveszik, tessék, csináljad. Jó, csak van egy szép irodalmi rész is, meg van egy értekező próza rész is, meg egy drámairodalom rész is. Úgy tudom én, tehát mondjuk, vegyük ezt mind, a szép szünet, irodalom nagy ernyője alá, rengeteg könyvelnik meg, és ott bizony, hát, hogy mondjam, demokratizálódott az irodalom is. Most persze mi úgy szoktunk a demokrácia gondolni egy jó dologra. De tényleg jó. Na de ez elhozza a művészetben, én úgy gondolom, hogy nem kéne demokráciát bevezetni. Mert nincs helye. A művészet nem egy demokratikus dolog. Nézzük meg egy filmforgatást. Ha ott demokrácia lenne, kész, leállna a forgatás. Csokolom, mindenki elmenne, mindenki sztrájkolna, mindenki nem értene egyet, de én nem így akarok állni, hello, stb. Nem, ott hát, ha tetszik, diktatúra van. Bocs. Nyilván van producer, meg van sok szint, az egy bonyolult dolog. Az irodalom ilyen szempontból egyszerűen a szerző magával van, de amikor kilép, és jönnek a kiadók, és a recenzorok, és a kritikusok, és jaj, a marketingesek, marketing, az igen. Tehát nem, ezek se rossz, meg jó, ezek vannak, és ebben kell létezzünk. Most én úgy gondolom, hogy író lehet bárki. Tényleg, ma már ebben a nagy demokráciában bárki lehet író. Jó író, nekem vannak ezek a kategóriák, író, jó író és nagy író. Nagy író, az egy megint, azt hagyjuk békén, mert az külön, az egy nagyon kis kaszt. Jó író akkor lehet valaki, érzésem szerint, hogyha beleéli magát abba a közegbe, tehát beleéli magát, ez nem úgy kell, hogy éld be velem magad a szerepben, nem. Tehát mintha letenném a kezem erre az asztalra, és akkor egy idő után a sejtjeim megkezdenek az asztal szövettével összenőni. És akkor értem meg, hogy miről szól ez az asztal. Van-e neki története, vagy nincs története? Mert még túl fiatal. Stb. Tehát most nyilván, amiben mi élünk, te élsz, többi kollega él, és ennél sokkal bonyolultabb. De ott is van egy szövet. Tehát nem más lények egébe szőve éljük életünk. A sajátunkból próbáljuk meg kiindulni. Ez ugyanaz minden művészeti ág esetében, a filmnél is. Pont ugyanaz. Tehát én igazán hiteleset arról tudok mondani, amiben élek. Mert azt látom, azt ismerem, mint ki feketenek él, tudom. És ott vannak a drámák, ott kell megtalálnia. Ezért jó például a Román új hullám, mert megtalálta ezt a történetet. Nagyon jó. A vadhajtásaival együtt.
Nagyon jó. Hát megtalált. Ja, jaj, tényleg, hát tényleg a mi pulzusunkat kéne lemérjünk? Igen. Na, abból lesz ő író, aki ezt, mindegy, hogy mi az ő szövet, az őt körülvevő világ szövete, hogy Kolozsvár bolygó, vagy Székelyudvarhely bolygó, vagy Erdély bolygó, vagy Magyarország bolygó, mindegy. És akkor így záró kérdésként igazából egy picit így visszakanyarodva, melyek ennek a szakmának számodra itt Kolozsváron bolygó, nem bolygó, közösségi élet, szerelem, alkotások, a legnagyobb szépségei, kihívásai, illetve nehézségei? Hát nem, hát maga az, hogy az ember leül és elkezd egy szöveggel bíbelődni, elkezd így elkap a levegőből egy valami, egy gondolatfoszlányt, ami jónak tűnik, és ilyenkor mindig óvatosra válok, mert ugye hajlamosak emberek arra gondolni, hogy ja, a költő az csak úgy ül, iszik, eszik, nincs semmit, és úgy néha sorokat ír egymás lassan, Nem, meg úgy elkapjuk a gondolatot, mint a lepke hálóval, és nem, nagyon kemény meló. Ez nagyon kemény munka. Mivel hogy na jó, csak pont zárójel. Arra is gyakran beszélgettek, hogy az értelmiséginek úgy angróba mennyire apró pénz lett hát apró pénzé vált az értelmiség. 5 banivá, 1 banivá vált. Nincsen súlya. Tehát ma, ha egy értelmiség kiáll, és azt mondja, hogy gyerekek, azt nem kéne úgy csinálni. Pusztába kiállt. Jön a másik, aki a saját frusztrációit tolja ki a Facebookra, 500 like. Mint hogy valamit is változtatna, bármin. Nem változtat ő se, semmit. De nagyon fura televény alakult ki, amelyben az értelmiségi, hát persze bennünk is megak a rossz reflexek, mert így felfúvalkodunk. És úgy teszünk, mintha meg nem értett zsenik lennénk. Nem, kedves értelmiségi társaim és drága jó barátaim, nem ez történik. Nem vagyunk meg nem értett zsenik, hanem hogy a szavunk már nem hangzik olyan messzire. Van az anekdota, hogy Budapest a Nagykörúton leállt a forgalma, ezt a nyugatban megjelent egy adivers. Na kérem tisztelettel, hát ja, a fele igaz ennek, akkor is nagy dolog. Hát ma már nem áll meg semmi, sehol. Ja, egy-két kivétel, de azok nem itt vannak. Tehát ilyen alapon megint visszatérek oda, hogy az egy nagy szépség, hogy leülsz, megcsinálod ezt a kemény munkát, és akkor kimész az emberek közével az új törzsekhez, és akkor ott beszélgetsz, és akkor ott alázattal hallgatsz is. Tehát nem úgy mész oda, mint egyes arrogáns szerzők, hogy eljött a jóisten hozzátok, rabszolgák, na hello, épp hogy csak bénem kapjátok, köszi, hogy itt voltam, jaj, a bankszemle meg annyi, hanem hogy oda mész, és nyilván tisztességes, tehát az nem elhanyagolható, hogy ez is munka, tehát pénz jár érte, ezt nem lehet elhanyagolni, viszont a hozzáállás, az alázat, hogy meghallgatlak téged is, mit akarsz te mondani? Én nem hozom a fényt. Én nem vagyok az, aki tudja a tutit, és nem vagyok az, végképp nem, aki tudja, hogy te hogy kell éljél. Gyere, beszélgessünk, én is meghallgatlak, te is meghallgatsz, hát ha lesz valami. Na ez a szépsége. Párbeszéd igazából. Igen, de nem. Mert a párbeszéd az egyenlő feleket feltételez. Itt nincsenek egyenlő felek, és nem mi vagyunk a fasz a gyerekek. Ezt szeretném folyton hangsúlyozni, mikor elmész egy ilyen közösségbe, hanem ők a fasz a gyerekek. Tehát ne tegyünk úgy, mintha mi lennénk azok. Tudod, a fény mozog. Na, de és akkor ezt így csomagoljuk is össze, mert ugyanitt vannak a kihívások, meg a nagyon rossz dolgok is. Ha ezek nem jönnek, ha úgy megyünk oda, hogy én vagyok a Jani, ez így nem jó. Meg egy csomó minden, de ez nem nyilvános. Szóval azt hiszem, hogy ha nem projektként kezeljük ezeket a dolgokat, hanem szolgálatként, akkor a szépség
oldalára tud billenni a mérlegnyelve, és ez ami nagyon fontos. Ezt tudom ajánlani mindenkinek. Hát köszönöm szépen ezt a beszélgetést, köszönöm a gondolataidat is. Önök a Szó a Mi Szó 2025-ös újévi téli kiadását látták, én Szántai Jánossal beszélgettem, és találkozunk a következő részekben.